Chaffin. Chaffin jön. I know God doesn't show partiality. Tudom én, hogy Isten nem részrehajló. And I know that you shouldn't have favorites. És tudom, hogy nem kéne, hogy legyenek az embernek kedvencei. But I have a favorite. De nekem van egy. My first friend I met in Eastern Europe Az első kelet-európai barátom is standing next to me right itt áll now. mellettem most. I love that girl. So I wanted to do humility study continued. Szeretném folytatni az alázatról szóló tanítást. And I want to remind you of Brian's message from yesterday. És szeretnélek emlékeztetni benneteket Brian tegnapi üzenetére. About seeing God's face. Arról, hogy mit jelent meglátni Isten arcát. I think in English it's translated a lot as God's presence. Az angolban ezt nagyon sokszor Isten jelenléteként fordítja. Because you know the best way to get humility? Mert tudod, mi a legjobb mód arra, hogy alázatossá válj? See God. Hogy meglátod Istent. A fresh vision of God. Hogy újonnan meglásd Istent. And Brian went through several verses and made reference to the fact that there were many more. És Brian több verset is mutatott ezzel kapcsolatban, és utalt arra, hogy van még sokkal több ilyen vers. And when I was thinking about this, it reminded me of another verse about God's presence. És amikor ezen gondolkodtam, akkor eszembe jutott még egy vers Isten jelenlétéről. It's Psalm 139. Ez pedig a 139. Zsoltárban van. Starting in verse 7. A 7-es verstől. You all know these verses by heart. Ezt mindannyian fejből ismeritek, fejből tudjátok. I'm only digital Bible, so I don't know how to turn the pages anymore. A digitális Bibliát használok, úgyhogy elfelejtettem, hogy kell lapozni. It says, I can't even read it. Where is it? Oh, there it is. Na, megvan. Sorry. Where can I go from your spirit? Or where can I flee from your presence? Hová menjek lelked elől, arcod elől, hová fussak? I wonder maybe if some of you came to the conference a little discouraged. Nem tudom, hogy vannak-e közöttetek olyanok, akik kicsit elcsüggetten jöttetek a konferenciához. Thinking maybe that you know the answer to that question. És lehet, hogy arra gondoltatok, hogy tudjátok, mi a válasz erre a kérdésre. The name of your town, just put it right there. A ti városotok nevét ide be lehet Where can I tenni. go from your presence? Hová mehetnék a te jelenléted elől? Elk Grove, California. Elk Grove, Kalifornia. Where's your presence, Lord? Hol van a jelenléted, Uram? And look at the next verse 8. És nézzétek a következő verset, a 8-as. If I ascend into heaven, you're there. If I make my bed in hell, behold, you're there. Ha a mennybe mennék föl, ott vagy, ha a Seolban vetnék ágyat, ott is jelen vagy. Verse 9, if I take the wings of the morning and dwell in the uttermost parts of the sea. 9-es vers, ha a hajnal szárnyára kelnék, hogy a tenger túlsó partján időzzek. Even there your hand shall lead me, and your right hand shall hold me. Ott is a te kezed vezetne, és a te jobbod fogna engem. Look at verse 11. 11-es. Maybe some of you have been saying this. Lehet, hogy vannak közöttetek olyanok, akik ezt mondogatták mostanában. If I say, surely the darkness shall fall on me. Ha azt mondanám, a sötétség biztosan elborít. You ever been in a season of your life where you felt like the darkness was falling on you? Volt már az életednek ilyen időszak, amikor úgy érezted, hogy elborít a sötétség? Even if I say that, he says. Azt mondja, hogy még akkor is, ha ezt mondanám, even the night shall be light around me. És fény lenne az éjszaka, mint a nappal. And verse 12, indeed the darkness shall not hide from you, but the night shines as the day, the darkness and the light are both alike to you. Vagyis és éjszakává lett körülöttem a világosság, majd 12-es, a sötétség nem borítana el előled, és fény lenne az éjszaka, mint a nappal. I just want to re-emphasize that word from the Lord that God gave to Brian. Szeretném még egyszer kihangsúlyozni azt, amit az Úr Brianon keresztül szólt. You are not in a place where you can't see the face of God. Hogy nem olyan helyen vagy, ahol lehetetlen, hogy meglásd Isten arcát. You can feel like you are, but lehet, those are hogy just úgy your érzed, feelings. hogy ez így van, de ez egy trükk. You cannot find a place where you cannot see God's face. Nem létezik olyan hely, ahol ne láthatnád meg Isten arcát.
I want to make this emphasis because the devil wants to lie to us. Ezt azért tartom fontosnak kihangsúlyozni, mert az ördög hazudni akar nekünk. Sometimes God will allow us to have a season where it seems like he withdraws his presence. Néha Isten megengedi, hogy olyan időszakon menjünk keresztül, amikor úgy érezzük, hogy látszólag Isten, elvette tőlünk a jelenlétét. And our feeling is, where are you, Lord? És azon gondolkodunk, hogy hol vagy, Uram. And the devil will try to use those moments to discourage us and defeat us. És az ördög megpróbálja ezeket a pillanatokat arra használni, hogy elbátortalanítson bennünket és legyőzzön. So even if you say, it's just darkness everywhere. Úgyhogy még akkor is, ha te kimondod, hogy de hát körülöttem csak sötétség van. The psalmist says that doesn't mean anything to God. A Zsoltáríró erre azt válaszolja, hogy Istennek ez semmit sem jelent. That's just my perspective. Ez csak az én szemszögemből van így. Why would God let me have a season like that? És vajon miért engedné meg Isten, hogy ilyen időszakon menjek keresztül? He may want me to grow in patience. Lehet, hogy azt szeretné, hogy növekedjek a türelemben. Maturity to trust his word. Hogy érettebbé váljak az ő szavában való bizalmat illetően. To learn not to rely upon my feelings. Hogy megtanuljam, hogy ne az érzelmeimre támaszkodjak. To make me grow strong. Hogy megerősödjek. Many reasons why God might allow that season. Oka lehet ennek, hogy Isten ezt miért engedi meg. But don't think for a moment that God's presence is gone from you. De egy pillanatra se gondold azt, hogy Isten jelenléte eltávozott mellőled. So the best way to get humility is to have a fresh vision of God. Úgyhogy a legjobb mód az alázatra az, hogy újonnan meglásd Istent. We don't have to be afraid to desire humility. Nem kell félnünk attól, hogy vágyjunk az alázatra. Honestly, is there anything that you want more than having a fresh vision of God? Hogy őszinte legyek, van-e bármi más, amire jobban vágyunk annál, mint hogy Istent frissen, újonnan megtekintsük, meglássuk? Would you rather see God in his glory or have a new car? Inkább meglátnád Istent az ő dicsőségében, vagy inkább választanál ehelyett egy új autót? I'll just ride the bus. I'll take God. Én inkább buszozok, de Istent lássam. A fresh vision of God or a new apartment? Egy friss látás Istenről, vagy egy új lakás? I mean, what would you trade? Melyiket választanád? So we don't really have to be afraid of humility. Szóval nem kell félnünk az alázattól. If we're ready to humble ourselves and just seek the Lord. Hogyha készen állunk megalázkodni és keresni az Urat. Because if we seek God and seek his face, we're going to immediately be humbled. Mert hogyha keressük Istent és az ő arcát, akkor azonnal alázatra fog bennünket indítani. The presence of God leads directly to humility. Isten jelenléte azonnal alázatba visz bennünket. You know the classic passage. Ismeritek ezt a klasszikus verset. You've taught on this. Ti is tanítottatok Isaiah már ebből. chapter 6. Biztos sokszor. Ézsaiás 6. fejezet. Isaiah has a fresh vision of God. Ézsaiás ugye meglátta Istent. And it immediately results in his humility. És ez az alázatát eredményezi. The first 5 verses in Isaiah 6. In the year that King Uzziah died, I saw the Lord sitting on a throne high and lifted up. The train of his robe filled the temple. Above it stood seraphim. Each one had 6 wings. With 2 he covered his face. With 2 he covered his feet. And with 2 he flew. One cried to another and said, Holy, holy, holy is the Lord of hosts. The whole earth is full of his glory. The posts of the door were shaken by the voice of him who cried out, and the house was filled with smoke. So I said, I'm awesome. Abban az esztendőben, amikor meghalt Uzziah király, első 5 vers, láttam az Urat magasra emelt trónon ülve, és palástja betöltötte a templomot. Szeráfok álltak fölötte, mindegyiknek 6 szárnya volt. 2 az arcát vette be, 2 a lábait, 2 pedig repült. Így kiáltott egyik a másiknak, szent, szent, szent a seregek ura, dicsőségével teljes az egész föld. Az ajtó küszöbei megrendültek a kiáltó hangjától, és a ház megtelt füsttel. Akkor azt mondtam, hű de menő vagyok. I led her astray. Did you say woe is me or did you say I am awesome? No, I said I'm awesome. That's my girl. He didn't say I'm awesome. He said. Szóval Ézsaiás nem azt mondta, hogy hű de menő vagyok. He said, oh no. Hanem azt mondta, jaj, ne.
This is a word that in every language has a word like this. Jaj, nekem. Minden nyelven van egy ilyen kifejezés. The old English is woe is me. Az óangol az ez, a magyar meg, hogy jaj nekem. It's the noise you make when you drop the hammer on your thumb or something, Ez az a hang, amikor véletlenül a hüvelykujjadra csapsz a kalapáccsal. He sees God in his glory. Meglátta Istent az ő teljes dicsőségében. And he has a reinvention of himself. És új megvilágításban látta magát hirtelen. I am undone. Azt mondja, hogy elvesztem. Woe is me. Jaj nekem. The presence of God leads us directly to humility. Isten jelenléte azonnal alázatra indít bennünket. So I would just encourage you that you don't have to be afraid of humility. Úgyhogy én azzal bátorítanálak benneteket, hogy ettől ne féljetek az alázattól. You can seek it. Lehet azt keresni. By seeking the face of God. Úgy, hogy keresed Isten arcát. Seeking his presence. Az ő jelenlétét. The more you walk in the presence of God, the more you'll become so aware that you're desperately in need of him. Minél több időt töltesz Isten jelenlétében, annál inkább ráébredsz, hogy milyen kétségbeesett szükséged van rá. There's nothing frightening about this. Ezzel kapcsolatban nincsen semmi ijesztő. Sometimes people will joke and they say, "Don't pray for patience." Néha az emberek viccesen azt mondják, hogy ne kérj imában ilyen türelmet. Why do we make that joke? Hát miért viccelünk ezzel kapcsolatban? Because patience is learned. Mert a türelmet ugye tanulni kell. How do you learn it? Hogyan lehet megtanulni? By being patient. Úgy, hogy türelmes vagy. So you're going to get circumstances that will teach you patience. Ugye olyan körülményeket fogsz kapni, amik rá kényszerítenek, hogy megtanulj türelmesnek lenni. And nobody wants those circumstances. És senki nem vágyik ilyen körülményekre. So we're kind of afraid. Úgyhogy kicsit félünk. And we'll joke about it. És viccelődünk ezzel. And there's something about humility that's important. És van az alázattal kapcsolatban egy fontos dolog. There are other ways to learn humility that are less pleasant. Vannak más módok is az alázat megtanulására, amik az előbb említettnél kevésbé kellemesek. In Matthew 23 verse 12. A Máté 23:12-ben. I'm racing. Keresem én is. Oh, you're faster. Whoever exalts himself will be humbled, and he who humbles himself will be exalted. Aki magát felmagasztalja, megaláztatik, és aki magát megalázza, felmagasztaltatik. Who's speaking in Matthew 23? Ki mondta ezt itt a Máté 23-ban? Jesus. Jézus. Who's he talking about? Kiről beszél? Religious leaders. A vallásos vezetőkről, vallási vezetőkről. What conference are we at? Milyen konferencián vagyunk mi itt? The Religious Leaders A vallási Conference. vezetők konferenciáján. Who is Jesus talking to? Kihez beszél itt Jézus? Religious leaders. A vallási vezetőkhöz. Who is here? És ki van itt? Religious leaders. Vallási vezetők. What does he say to us? Mit mond nekünk tehát? I'm committed to humbling you. Hogy én eltökéltem, hogy alázatra tanítalak. Count on it. Számíthatsz rá. It's a promise. Ez egy ígéret. There are less pleasant ways to learn humility. Vannak tehát kevésbé kellemes módjai az alázat megtanulásának. But you don't have to have those ways. De nem muszáj, hogy így tanuld meg az alázatot. There's an awesome way. Van egy nagyszerű módja. Seek the face of God. Keresd Isten arcát. You'll be undone regularly. Akkor rendszeresen rájössz, hogy jaj, nekem elvesztem. Repeatedly. Újra és újra. By His majesty. Azért, mert meglátod az ő hatalmasságát. His glory. Az ő dicsőségét. His beauty. Az ő gyönyörűségét. His holiness. Az ő szentségét. And we spend time with Him. És ha időt töltesz vele, And we just fall on our faces and confess our sin. akkor arcra fogsz borulni, és megvallod a bűneidet. Nothing to be afraid of with humility. Nincs mitől félni az alázattal kapcsolatban. Unless, of course, you don't want to do that. Ha csak úgy döntesz, hogy te ezt nem akarod. Then there's the less pleasant way to learn humility. Akkor ugye következik a kevésbé kellemes módja az alázat megtanulásának. God is so interested in my humility that He guarantees it. Istent annyira érdekli az én alázatom, hogy ez garantálja, hogy ezt megtanulom. So don't be discouraged if you spend time with me and you say, he's pretty prideful. Úgyhogy ne bátortalanodj el, hogyha időt töltesz velem, és azt mondod, hogy hát azért ő elég büszke ember. I won't always be like this. Nem leszek mindig ilyen.
I will learn the easy way, or I will learn the hard way. Vagy a könnyű módon tanulom meg, vagy a nehezebb, kellemetlenebb módon. But it's guaranteed I will learn. De garantált, hogy meg kell majd tanulnom. Right? Ugye? There's no arrogance in heaven. A mennyben nincs helye arroganciának. So I humble myself, or I get humbled. Úgyhogy vagy megalázkodom, vagy megaláztatom. God promises to humble those who won't humble themselves. Isten megígérte, hogy megalázza azokat, akik magukat felmagasztalják. That's the less pleasant way. Ez ugye a kevésbé kellemes módja ennek. How many of you guys have learned some humility that way? Hányan tanultatok már így módon alázatot? It's pretty fun, isn't it? Egészen jó szórakozás, ugye? Like teaching a Bible study while your zipper is down. Például úgy tanítani bibliaórát, hogy a cipzárod lenn van. Making a point in your Bible study that's totally false. Vagy egy olyan dolgot emelsz ki a bibliaórán a tanításodban, amiről kiderül, hogy totál helytelen, nem is úgy van az. Later research reveals that you were a liar. Aztán később kutatás alapján kiderül, hogy hazug vagy. I think one of the best examples is Pharaoh in the Bible. Azt hiszem, hogy erre az egyik legjobb példa a fáraó a Bibliában. We don't have to turn there, but Exodus 10:3, God asked Pharaoh a question. Nem kell most odalapoznunk, de a második Mózes 10:3-ban Isten azt kérdezi Fáraótól, ki is vetítették. He says, "How long will you refuse to humble yourself before me?" Azt mondja, meddig utasítod még el azt, hogy megalázkodj előttem? That's what we call a rhetorical question. Ez egy költői kérdés, ugyebár ezt úgy nevezzük. Whenever you find God asking you rhetorical questions, amikor Isten ilyen költői kérdést tesz fel neked, stop everything. Akkor hagyj fel minden mással. And say, okay, you have my undivided attention, God. És mondd azt, oké, figyelek, Istenem. Pharaoh, how long? Na, Fáraó, meddig még? How many plagues are we going to have to go through? Hány csapást kell még küldenem rátok? How devastated will the land of Egypt be? Mennyire kell elpusztulnia Egyiptomnak? There is a hard way to learn humility. Mert ugye megvan a nehezebb módja az alázat megtanulásának. But learn it, I will. De megtanulni biztos megfogom. God's committed. Isten ezt eltökélte. But not only Pharaoh in that same season, God also humbles his own children. Nem csak a fáraóval történt ez, meg ugye ugyanebben az időszakban Isten a saját népével is ezt tette. Deuteronomy 8 verse 2. 5. Mózes 8. második verse. We have that one too. 5 Moses. Look at that. Oda nézzetek, ezt is kivetítették. He said to the children of Israel, you shall remember that the Lord your God led you all the way these 40 years in the wilderness to humble you. Azt írja, itt a népnek mondja, emlékezz meg az egész útról, amelyen hordozott az Úr a te Istened, immár 40 esztendeig a pusztában, hogy megsanyargasson és megpróbáljon, vagyis alázatra indítson. Isn't that marvelous? Ez csodálatos, nem? I mean, I literally mean as a marvel. Like it's shocking. Szó szerint úgy értem, hogy hát erre az ember rácsodálkozik. All the firstborn died in Egypt and you saw it. Ugye Egyiptomban az összes elsőszülött meghalt, és ezt ti láttátok tulajdonképpen. You went through the Red Sea on dry land. Úgy mentetek át a Vörös-tengeren, úgy keltetek át, hogy szárazzak maradtatok. You saw the locusts eat everything in Egypt. Láttátok azt, amikor Egyiptomban a sáskák mindent elpusztítottak. Frogs in the blender. A békák a turmixban, vagy a kenyérdagasztó tálban, igen. I mean, flies everywhere. Legyek mindenfelé. Lice. A tetvek. You saw all of that. Mindezt láttátok. And you needed to go through the wilderness because you need to be humble. És mégis szükségetek volt a 40 év pusztaságra, mert meg kellett, hogy alázkodjatok. Apparently God's pretty serious about humility. Úgy tűnik, hogy Isten komolyan gondolja ezt az alázat dolgot. Why am I not so serious about humility? Akkor én miért nem gondolom ilyen komolyan? Sometimes I think I'm Pharaoh, and then I'm the children of Israel. I'm Néha both. úgy gondolom, hogy a fáraóhoz hasonlítok, aztán úgy gondolom, hogy hát talán inkább olyan vagyok, mint Izrael gyermekei, vagy akár mindkettő egyszerre. So there's a less pleasant way to learn humility. Van tehát egy kevésbé kellemes módja az alázat megtanulásának. And there's a wonderful way to learn humility. És van egy csodálatos módja ennek. So the choice is yours. A választás a tiéd. But know this for a fact, God is committed to our humility. A következőt viszont ne feledd, hogy Isten eltökélte, hogy ezt megtanuljuk. He won't share his glory.
Nem osztozik senkivel a dicsőségén. He hates a proud look. Gyűlöli a büszke tekintetet. If we exalt ourselves, he will surely humble us. Hogyha felmagasztaljuk bennünket, ő megaláz. But if we humble ourselves, he will surely exalt us. De ha megalázkodunk, akkor ő felmagasztal. So the choice is ours. A választás tehát a miénk. There's a great promise of exaltation as it relates to humility. Van egy nagyszerű ígéret az alázattal kapcsolatban. I don't want to have the emphasis of the Bible study on the negative aspect of God humbling us. Nem akarom azt hangsúlyozni végig a tanításomban, hogy milyen az, amikor negatív módon indít Isten alázatra minket. That's going to happen to me and it's going to happen to you whether or not I teach on it. Ez veled is, velem is meg fog történni, akár tanítok róla, akár nem. That train's coming down the tracks. Mert ez a vonat mindig jön. I'd really rather focus on the good part. Inkább a jó oldalára összpontosítanék. And we'll get on the other train. Úgyhogy menjünk a másik vonatra. So this promise that you know by heart in 2 Chronicles chapter 16 verse 9. Ez az ígéret, amit szinte mindenki fejből tud, ez a második Krónikák 16. fejezetének 9. verse. And I want to, as we think of this verse, and or you can go ahead and put it on the screen. It's fine. As we think about this verse, I want to introduce the idea of the danger of selfish ambition. Amint ezt a verset vizsgáljuk, szeretnék egy kicsit az önző ambícióról beszélni. Because we have a great promise of exaltation, but there's a tremendous opposition to that promise. Mert nagyszerű ígéret van itt a felmagasztalásról, de ugyanakkor there's a danger. A danger of opposition to that promise. De ugyanakkor arról is szól ez a vers, hogy milyen veszélyes, hogyha ezzel az ígérettel szembeszegülünk. And God's made the promise, but I may not receive the promise. Mert ugye Isten tett egy ígéretet, de lehet, hogy én azt nem fogadom el. Because it's conditional. Amit ő ígért, mert ez feltételhez kötött. The verse, you know, the eyes of the Lord run to and fro throughout the whole earth to show himself strong on behalf of those whose heart is loyal to him. Ismeritek a verset, mert az Úr szeme körbejár az egész földön, hogy hatalmát megmutassa azoknak, akik teljes szívvel ragaszkodnak hozzá. A loyal heart. A hűséges szív, a ragaszkodó szív. The word has as its most simple meaning something that is undivided or whole. Az itt használt kifejezés, az a ragaszkodásra, az a teljes szív azt jelenti, hogy olyan valami, ami megosztottság nélküli. It's perfect and there's nothing's missing. Tehát teljes, tökéletes, semmi sem hiányzik belőle. So there's a promise of God's strength for those who have the right heart condition. Azt ígéri tehát, hogy Isten megmutatja az ő erejét, az ő hatalmát azoknak, akiknél nincsen semmilyen ilyen ketté szakadás a szívükben. So what's going on in my heart? Mi zajlik tehát az én szívemben? What do I really think? Mit gondolok én valójában? What are my true ambitions? Mik az én ambícióim? What do I really want? Mit akarok valójában? Why am I doing what I'm doing? Miért csinálom azt, amit csinálok? There's a promise when we surrender everything. Itt van egy ígéret arról, hogy mi történik akkor, ha mindent átadunk. And the promise is that God will show himself strong on our behalf. Ez az ígéret pedig az, hogy Isten megmutatja a hatalmát a mi érdekünkben. And since I have my second favorite grammar nerd, Nazi, grammar, what's the right word? I don't know. I don't want to call you a grammar Nazi. Nazi's so negative. Grammar appreciator. Grammar appreciator. Oh, that's so nice of you to say it like that. Yeah, since I have my second favorite grammar appreciator, my first favorite is my wife. Mivel a feleségem ugye az első számú kedvencem a nyelvtan kedvelők közül, és most a második számú ilyen kedvencem itt tolmácsol. My wife loves grammar. A feleségem is nagyon szereti a nyelvtant. And I know Andy loves grammar. És Andy is. Right? Yes. So we're going to talk a little bit about grammar. Úgyhogy kicsit erről fogunk most beszélni. Because this shows himself strong is just one word in the Hebrew. Mert az, hogy hatalmát megmutatja, ez a héberben egyetlen szó. And Hebrew verbs, for the most part, are all of the same stem. That's a grammar
term. És a héber igéknek, a legtöbbnek közülük egyfajta, úgymond gyökerük van, ez egy típus az ő nyelvtanukban. But there are several other stems that in limited cases will be added to a verb to emphasize something about the verb. De van néhány más szótő, amit nagyon kevés esetben hozzáadnak az eredeti szóhoz, azért, hogy valamit kihangsúlyozzanak, hogy mint egy hangsúlyt fektessenek a szó jelentésének egy bizonyos részére. And I am not a grammar lover. És én nem vagyok egy nyelvtankedvelő. But I'm a grammar appreciator. De értékelem a nyelvtant. When someone else has done all the work. Miután már valaki elvégezte az összes vizsgálatot. And writes a grammar book. És ír egy nyelvtankönyvet. That I could read. Amit én el tudok olvasni. And ignore most of what I read. És igazából a legtöbbet észre se veszem abból, amit olvasok. Until I find the important part. Egészen addig, amíg meg nem találom azt, ami nekem fontos. So this particular verb has one of these unique stems. És ez az ige itt, ez a hatalmát megmutatja, ez egy ilyen különleges szótővel rendelkezik. It's the reflexive form of the stem that is an intensifier. Ez egy visszaható formája az eredeti szótőnek, és emiatt az ige jelentését intenzívebbé teszi, kicsit felfokozza. I probably should have you translate my English too. I don't think So so. the intensifier, the fundamental idea is to busy oneself eagerly with the action indicated. Tehát eredetileg azt jelenti ez az ige, hogy elfoglalja valaki magát azzal a cselekvéssel, amit ez jelent. Or that's at least how Gesenius's Hebrew grammar says it. Legalábbis az egyik héber nyelvtan ismerő szerző erről írt az ő könyvében. The idea is that there's an intensifying of the idea of the verb. A lényege az egésznek, hogy a szó, az ige eredeti jelentését intenzívebbé teszi, ez a hozzáadott szótő. A strengthening and a repetition. Nem csak, hogy megerősíti, hanem van egy ilyen ismétlődő jelentéstartalom, amit hozzáad. So we would say maybe of quality and quantity. Tehát nem csak minőségi, hanem mennyiségi hatással is van a szó jelentésére. But so that's the intensifier, but this stem that we're talking about for our word is the reflexive version of that. Ez ugye, tehát hogy intenzívebbé teszi a jelentését, de ami viszont itt van, az pedig ehhez hozzáad még egy visszaható jelentést. And reflexive means that the subject, the action is upon the subject. És ez annyit jelent, hogy az itt leírt cselekvés a cselekvés tárgyára van hatással. So we might say in English something like, conduct yourself in this way. You go to the line and they say, serve yourself. Tehát ez kicsit olyasmi, mint amikor azt mondjuk, hogy viseld magad ilyen módon, vagy szolgáld ki magadat egy bizonyos helyen. So you have the verb serve, but in English we'd have to add words so that you'd know that the subject's having the verb action upon themselves. A magyarban is és az angolban is hozzá kellene adni ugye a visszaható névmást, tehát hogy szolgáld ki magadat, vagy ezt igen, végezz el magadnak. So in Hebrew though they can just change the stem and then you know what's happening. A héberben viszont annyit tesznek, hogy a szótövet megváltoztatják, és már mindjárt minden világos. Why would I spend several minutes talking about grammar? Miért magyarázom ezeket a nyelvtani finomságokat több percen keresztül? Because think about it. Azért, mert gondolkodjatok el ezen. This promise is really about God. Ez az ígéret valójában Istenről szól. When he sees a heart that's loyal, ugye azt írja, hogy amikor Isten lát egy hozzá ragaszkodó szívet, he shows himself strong. Akkor ő hatalmasan megmutatja a hatalmát annak. It's a really interesting thought. Ez egy nagyon érdekes gondolat. It tells us what God will do. Ez azt mondja el nekünk, hogy Isten mit fog tenni. Andi, as we were talking about it, thought of her own illustration. Az előbb, mikor erről beszélgettünk, Andinak eszébe jutott egy illusztráció. Oh no. In English, she said, you know, if one of her kids was having a problem with a bully at school. Ugye, hogy ez olyan, mintha az ember gyerekét valaki piszkálja az iskolában. You know that maybe, you saw that with your child and you would
show yourself strong. És látod, hogy mi történik, és akkor te oda beállsz, a gyerek, meg az őt bántalmazó közé, te vagy a nagy ember. Maybe your child would even go behind you. A gyereked valószínű, hogy a szoknyád mögé bújna. The strengthening is as a God showing his strength. Tehát ez az erő kifejtés, ez kicsit olyan, hogy Isten beáll elénk, és megmutatja az ő erejét, értünk. So when God sees a loyal heart, tehát amikor Isten lát egy ragaszkodó szívet, he gets strong. Akkor ő megmutatja az erejét. Isn't that amazing? Interesting thought. Ez érdekes, nem? The verb's reflexive. Mert ez egy visszaható ige. So grammar is important. A nyelvtan tehát fontos. Once every several years teaching through the Bible. Minden néhány évben. That might hurt too much. Ahogy az ember tanít végig a Biblián, néha jól jön a nyelvtan. I'm a bitter grammar person. Én eléggé meg vagyok keseredve a nyelvtannal kapcsolatban. When God finds a loyal heart, he goes into action. Azt látjuk tehát ebből, hogy amikor Isten talál egy hozzá ragaszkodó szívet, akkor Isten cselekszik. So think of it in terms of what the Spirit's been speaking to us in our time together. Úgyhogy most gondoljuk ezt át mindannak fényében, amit a Szentlélek az elmúlt napokban tanított nekünk. We've had the Spirit of God give us some words. Isten szent lelke több dolgot is mondott nekünk. You know, we're seeking God's face. Keressük Isten arcát, ugye? His presence. Az ő jelenlétét. We're being humbled. És ezért alázatra indít ez bennünket. Our hearts are unifying in loyalty to him because we've seen him. És a szívünk ugye ragaszkodik hozzá, mivel láttuk őt. And God gets strong. Isten pedig megmutatja az ő hatalmát. He says, like, I'm ready to go. Ő ezzel azt mondja, hogy készen állok, mehetünk. God shows himself strong on behalf of the person who turns their heart toward him. Isten megmutatja az ő hatalmát annak az embernek, aki teljes szívvel ragaszkodik hozzá. This promise applies to me. Ez az ígéret rám is vonatkozik. I turn towards the Lord. Hiszen én az Úr felé fordulok, az Úrhoz. And seek his face. És az ő arcát keresem. And he's going to be strong on my behalf. És ő megmutatja a hatalmát, én értem, nekem. I might be very weak. Lehet, hogy én nagyon gyenge vagyok. But my weakness is irrelevant. De az én gyengeségem nem számít. What's the relevant part? Mi az, ami számít? My heart. A szívem. My heart turns towards him. Az én szívem felé fordul. And his power is made perfect in my weakness. És az ő hatalma az én gyengeségemben látszik meg. Now there's a problem because I keep repeating the phrase my heart. A probléma itt azzal van, hogy ugye újra és újra előjön a szívem. What does the Bible say about my heart? Mit mond a Biblia a szívemről? You guys know a verse about the heart, right? Tudjátok, ismertek egy pár verset, ugye erről? The heart is bad. A szív az rossz, ez a lényeg. It's deceitful. Mert csalóka. More than anything. Mindennél jobban. Desperately wicked. Kétségbe esetten gonosz. No one can even know it. Senki sem ismerheti ki valójában. So that's the problem. Ez a baj. The danger of selfish ambition. Az önző ambíció veszélye tehát ebből fakad. Let's go back to one of the verses we looked at in my first study, Philippians chapter 2. Menjünk vissza a Filippi 2-ben ahhoz a vershez, amit már említettem az egyik korábbi tanításomban. Verses 3 through 5. A 3-től az 5-ös versig. Paul says in verse 3, let nothing be done through selfish ambition or conceit, but in lowliness of mind let each esteem others better than himself. Pál azt írja, hogy semmit sem cselekedve versengésből, sem hiába való dicsőségből, hanem alázatosan egymást különbnek tartva magatoknál. He warns us that we should do nothing. Azt mondja, hogy semmit sem tegyünk. With that desire for vainglory or self-promotion. Bármilyen versengésből, vagy azért, mert saját magunknak akarunk dicsőséget szerezni. He says, don't make it about you. Azt mondja, hogy ez ne rólad szóljon. But here's my problem. A probléma viszont a következő. I make everything about me. Hogy bármi, amit én teszek, az mind rólam szól. I don't even have to try. Meg sem kell próbálnom nagyon, And hogy ez így somehow I legyen. make it about me. Valahogy mindig így lesz. If I'm in the lobby, ha én itt vagyok az előtérben, and you have a really nice, one of those nice brownies that they're making, van nálad egy olyan jó kis brownie, amit itt árulnak, and I see you with it, és meglátom a kezedben, I'm not happy for you. akkor nem fogok örülni azért, hogy neked most milyen jó. I see it and I start thinking, I wonder if I want one of those. Az első gondolatom az lesz, hogy hát lehet, hogy egy ilyen nekem is jó lenne.
apparently you're irrelevant to me. Úgy tűnik ebből, hogy nekem te teljesen jelentéktelenné válsz. I saw something, first thing I covet. Láttam valamit, és az első gondolatom az, hogy ezután vágyakozom. I have a big problem. Elég nagy problémát okoz ez nekem. I make everything about me. Mert minden rólam szól valahogy. That's why this command is important. Ezért fontos ez a parancsolat. Paul says nothing is about you, Rich. Mert Pál azt mondja, hogy Rich, igazából semmi nem szól rólad. Don't do anything out of selfish ambition. Semmit önző versengésből. Don't make it about you. It's not about you. Ne rólad szóljon, mert nem rólad szól alapból. Remember our promise? Emlékezzetek az ígéretre. God shows himself strong on behalf of the heart that's perfect towards him. Hogy Isten megmutatja az ő hatalmát annak, akinek a szíve ragaszkodik hozzá. I need to make everything about him. Vagyis arra kell törekednem, hogy minden Istenről szóljon. But I learn humility the easy way by seeking him. De ugye az alázatot a könnyebb módon tanulom meg úgy, hogy őt keresem. I seek his face. Keresem az ő arcát. Well, then I really want everything to be about him. És akkor igazából már vágyom arra, hogy minden róla legyen. Don't our worship times do that for us, especially at a conference like this? Ugye a dicsőítés az mindig ezt juttatja eszünkbe, főleg egy ilyen konferencián. Man, you just shed so much selfish ambition in a time of worship. Annyi önző ambíciót le tud az ember vetkőzni, akár egy dicsőítés során is. I wrote this in my notes. A következőt írtam a jegyzeteimbe. I wrote, can you give me an example of where I might be in danger of being selfishly ambitious? Hogy tudsz nekem példát mondani arra, hogy hol leselkedhet rám az a veszély, hogy önző ambíció vezérel. After all, I am a spiritual leader. Végül is én lelkivezető vagyok. And my life is spent preaching the gospel. És az életemet arra tettem fel, hogy az evangéliumot hirdetem. Well, stay in Philippians. Maradjunk a Filippiben. And look in chapter 1. És nézzük meg az első fejezetet. Verse 15. 15-ös vers. Some indeed preach Christ even from envy and strife. Némelyek ugyan irítségből és versengésből is hirdetik Krisztust. There's an example. Hát itt egy példa. But I'm a preacher of the gospel. Why would I have to worry about selfish ambition? Hogy de hát, mikor azt mondja valaki, hogy de hát én az evangéliumot hirdetem, miért kéne nyereségvágy, meg ilyen versengés miatt izgulnom? Apparently some preach Christ and the goal is selfish ambition. Hát úgy Same tűnik, word in the original. Mégis vannak olyanok, akik Krisztust hirdetik önző irítségből és versengésből, és ez ugyanaz a szó az eredetiben, mint a másik versben. I wrote this also in my notes. A következőt is leírtam. Oops. Hoppá. Don't raise your hands. Ne emeld fel a kezedet. Have you had the wonderful revelation from the Holy Spirit that you're preaching Christ and you're filled with selfish ambition? Esetleg a Szentlélek kijelentett neked olyat, hogy Krisztus hirdeted ugyan, de nyerességvágyból vagy irítségből? Yes, I have. Igen, volt már ilyen. And it wasn't just one time. És nem csak egyszer. And it wasn't just when I was young. És nem csak fiatal koromban. It's all the time. Mindig. The Spirit of God is concerned about my humility. Isten szent lelkének fontos az én alázatom. I should say the Spirit of God is concerned about my lack of humility. Sőt, inkább azt kéne mondanom, hogy a Szentléleknek fontos az, hogy hiával vagyok az alázatnak. Is there anybody in the room who's preaching Christ from envy and strife? Van itt olyan, aki irítségből és nyerészkedésből hirdeti Krisztust? How do I feel when I see one group that's really growing? What's my response to that? Vajon hogyan reagálok a szívemben, amikor látom, hogy egy csoportnak nagyon jól megy? They don't teach the Bible the way I do, though. Hát nem is úgy tanítják a Bibliát, mint én. Genesis to Revelation, verse by verse, Egy Mózestől Jelenések könyvéig, versről versre even szépen. if it kills everyone. Még akkor is, ha közben mindenki meghal, mire a végéig jutunk. I will lecture them to death. Halálra oktatom őket. In no way do I mean that in a way to denigrate teaching Genesis to Revelation. És ezt nem azért mondom, mert úgy gondolom, hogy rossz dolog így tanítani a Bibliát. Sőt, we're on our third time through the Bible. A mi gyülekezetünkben most megyünk át a Biblián harmadszor. And when I teach on Sunday, I'm in Revelation 12 and 13. És most vasárnap a 12. és 13. fejezetében leszünk a Jelenések könyvének. In 25 years I've taught through the Bible 3 times. 25 év alatt 3-szor tanítottam végig a Bibliát. I believe in it. Mert hiszek benne. But what when I see somebody else
De mi van akkor? Blessed, their ministry is growing and it's different than mine. Ha látom, hogy Isten megáld valaki mást, egész másféle szolgálata van, de növekszik. I feel the same way about that as I feel about you with your brownie in the lobby. Ugyanazt érzem akkor, mint amikor téged meglátlak egy brownie-val a kezedben itt a kávézóban. You see, everything is about me. Mert minden rólam szól. Right? Ugye? Here's a warning from James. Jakab a következő figyelmeztetést James chapter 3. írta le. Jakab 3-ban. Starting in verse 13. 13-as verstől. Who is wise and understanding among you? Let him show by good conduct that his works are done in the meekness of wisdom. But if you have bitter envy and self-seeking in your hearts, do not boast and lie against the truth. This wisdom does not descend from above, but it's earthly, sensual, demonic. For where envy and self-seeking exist, confusion and every evil thing are there. Kicsoda bölcs és értelmes közöttetek, helyes magatartásával mutassa meg tetteit, bölcs szelídséggel. Ha pedig keserű irigység és viszálykodás van a szívetekben, ne dicsekedjetek, és ne hazudjatok az igazság ellen. Ez a bölcsesség nem felülről jön, hanem földi, testi és ördögi. Mert ahol irigység és viszálykodás van, ott zűrzavar és minden gonosz tett is van. Verses 17 and 18. But the wisdom that's from above is first pure, then peaceable, gentle, willing to yield, full of mercy and good fruits, without partiality, without hypocrisy, and the fruit of righteousness is sown in peace by those who make peace. A felülről való bölcsesség pedig először is tiszta, azután békeszerető, méltányos, engedékeny, irgalommal és jó gyümölcsökkel teljes, nem részrehajló és nem képmutató. Az igazság gyümölcsének magvát pedig békességben vetik el a békességszerzőknek. James warns that self-seeking leads to disorder. Jakab óvaint, ugye azt mondja, hogy ha valaki a saját maga nyerességére törekszik, akkor ebből rendetlenség lesz és viszálykodás. That word is used in the secular Greek to talk about political turmoil or unrest or revolution. A viszálykodásra itt használt szó a görög politikai nyelvezetben ilyen mindenféle lázadásokat meg rendbontásokat jelent. When I get selfishly ambitious, there's a political revolution. Amikor tehát én a saját ambícióm által, tehát a saját ambícióm hajt, akkor ez olyan, mint egy politikai forradalom. Things get all political. A dolgok mindjárt politikai játszmává válnak, amikor az én ambícióm vezet. There's disorder and unrest. Nem lesz rend és viszálykodás lesz. When there's selfish ambition. Amikor az önző ambícióm vezet. The root meaning of the word is out of order. A szó jelentésének a gyökere az, hogy nem működik a dolog, nincs rend. Selfish ambition gets everything out of place. Az önző ambíció mindent, mint egy kimozdít a saját helyéből. When it's all about me, everything gets confusing. Amikor minden rólam szól, akkor ez minden mást összezavar. The same word is used in 1 Corinthians 14 verse 33 that you know by heart. És ugyanezt használja az 1 Korintus 14, 33? Yeah, it's right there. 33-ban. Igen. I'm using notes for the first time. It actually works good. Yeah. I don't know how many times I've been here. I never had notes, but this is great. It says God is not the author of confusion, right? Azt írja, mert Isten nem az űrzavarnak istene. God's not the author of confusion. Isten nem az űrzavar istene. So where's the confusion coming from? Who's the author of it? Akkor honnan jön az űrzavar? Ki a szerzője? That'd be me. Hát az én lennék. What's the context of 1 Corinthians 14, Bible students? És mi a szövegkörnyezete az 1 Korintus 14-nek, ti What are bibliai we talking ismerők? about in 1 Corinthians 14? Miről van itt szó az 1 Korintus 14-ben? Spiritual gifts. A lelki ajándékokról. Interesting. Érdekes. Spiritually gifted people could potentially have a problem with self-seeking. Vagyis a lelki ajándékokkal rendelkező embereknél előfordulhat, hogy a saját céljaikat akarják elérni. Interesting. Érdekes. If Greek word order matters, the first word in that sentence, in the verse, is the word not. Ha számít a görög szórend, akkor elmondanám, hogy az eredeti görögben az első szó az, hogy nem.
Greek word order doesn't always mean something, but sometimes it sure seems like it does. Nem mindig jelentős a szórend a görögben, de néha nagyon úgy tűnik, hogy igen. When Paul was writing this, first word when he wanted to make this thought was no. Amikor Pál ezt írta, az első szó, amit ebből a gondolatból ki akart hangsúlyozni, tehát az volt, hogy nem. Not for author of God is confusion. No, sorry. Nem az űrzavarnak szerzője Isten. Grammar you like. God's not the author of confusion. Szóval Isten nem az űrzavarnak a szerzője. It's not of God. Ez nem Istentől való. What's the origin of it? Honnan ered ez? James says this wisdom is not the wisdom that comes from above. Jakab azt mondja, hogy ez nem a felülről való bölcsesség, Earthly, hanem földi, sensual, érzéki demonic. És ördögi. Humility gets everything back into place. Az alázata az, amely mindent visszatesz a helyére. A lack of humility will make me unteachable. Az alázat hiánya, ha nincs bennem alázat, akkor nem leszek tanítható. It blinds me to the truth. Nem látom az igazságot. Humility is me right in the middle of the truth. Az alázat viszont az, amikor én a kellős közepén vagyok az igazságnak. And Isaiah says, woe is me, I'm undone. És Ézsaiás azt írja, hogy jaj nekem, elvesztem. He's in the throne room of God. Miközben ott van Isten tróntermében. He's right in the middle of the truth. Ott van az igazság kellős közepén. Fresh revelation of God, fresh vision. Egy friss látást kapott Istentől. A lack of humility can get me some demonic wisdom. Az alázat hiánya esetén előfordulhat, hogy valamilyen démoni bölcsességgel találkozom. When I'm selfishly ambitious, I can come up with some great ideas. Amikor önző ambíció van bennem, akkor nagyon jó ötleteim szoktak támadni. Satan is ready to just feed me. A sátán készen áll, hogy tápláljon. Say this to your wife right now. You'll win this argument for Mondd sure. ezt és ezt a feleségednek most, akkor te nyered meg ezt a vitát. Let her know how you really feel. Csak mondd el neki, hogy érzed magad valójában. Humility will get me heavenly wisdom. Az alázat viszont mennyei bölcsességet ad. You better not say anything right now. Jobb lesz, ha most nem mondasz semmit. And you better stop thinking what you're thinking. És jobb lesz, hogyha nem is gondolsz tovább arra, amire gondolsz. A lack of humility brings chaos. Ha hiával vagyunk az alázatnak, abból csak zűrzavar születik. You ever been in a situation there's a lot of chaos? Voltál már olyan helyzetben, ami tele volt zűrzavarral? Pray for humility. Olyankor imádkozz alázatért. How are you going to get humility? The easy way or the hard way? Hogyan szerzel alázatot? A könnyű módon, vagy a kellemetlenebb módon? If you're in a chaotic situation, pray for God to reveal himself. Ha ilyen káoszban találod magad, akkor kérd Istent arra, hogy jelentse ki magát. James tells us humility brings peace. Jakabtól tudjuk, hogy az alázat békességet szül. So we have this promise, God exalts the humble. Isten tehát megígérte, hogy felmagasztalja az alázatosakat. And he finds that humble heart. És megtalálja Isten ezt az alázatos szívet. That's loyal, it's whole towards him. Amely hűséges és ragaszkodik hozzá. He shows himself strong. És Isten megmutatja az ő hatalmát ennek az embernek. Where can we go from his presence? Hová menekülhetnénk az ő jelenlététől? Phil and Joy are leaving Budapest. Phil és Joy ugye elmennek Budapestről. To go to San Diego. San Diegóba. Is God in Budapest only? Isten vajon csak Budapesten van itt? Or is he also in San Diego? Vagy talán San Diegóban is. I think he's only here, actually. Szerintem csak itt. I mean, they're leaving God. Elhagyják Istent tulajdonképpen. Where can you flee from God's presence? Hová menekülhetnél Isten jelenlététől? If you were in pitch black darkness. Ha egy korom sötét helyen vagy. The song says, it's all light to God. Azt írja ott a Zsoltárban, hogy Isten azt is világossá teszi. If you came to this conference in pitch black darkness. Ha úgy jöttél ide a konferenciára, úgy jöttél volna, hogy itt tök sötét van. You have not left the presence of God. Még akkor se hagytad volna el Isten jelenlétét. You just feel like he left you. Csak lehet, hogy te úgy érzed, hogy ő elhagyott téged. Seek his face. Keresd az ő arcát.
He's looking for whole hearts. Mert ő keresi a ragaszkodó szíveket. He's looking for humble hearts. A teljes szívet, az alázatos szívet. And surrendered hearts. És a neki átadott szívet keresi. Father, we pray you help us. Atyánk, arra kérünk, hogy segíts nekünk. Help us to learn the easy way. Segíts a könnyű módon megtanulnunk ezt. Deliver us, Lord. Szabadíts meg, Urunk. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Change our hearts. Változtasd meg a szívünket. Thank you that there's a new heart for the new covenant. És köszönöm, hogy az új szövetség mellé új szívet adsz nekünk. And we just want to say, Lord, we choose the better way to get humility. És Urunk, szeretnénk neked kijelenteni, hogy mi az alázat megszerzésének a könnyebb, kellemesebb módját választjuk. And we ask you, give us a fresh vision of yourself. És arra kérünk, hogy adj nekünk egy új látást rólad. Thank you for how you've been revealing yourself to us as we've worshipped you in songs. Azt, ahogyan kijelentetted magad, amint téged dicsőítettünk dalokban is. Thank you so much. Nagyon köszönjük. Keep pouring out your spirit upon us. Arra kérünk, hogy árasd ki ránk a szent lelkedet továbbra is. Help us to seek you every day through your word. Segíts minden nap téged keresnünk a te igédben. And reveal yourself to us. És jelents ki magad nekünk. So that we could be humbled before you. Azért, hogy alázatosak legyünk előtted. That our hearts would turn to you. Azért, hogy a szívünk visszatérjen hozzád. And that, Lord, you would be strong. Feléd forduljon, bocsánat, és hogy te erősíts meg minket. And use our lives for your glory. És használd az életünket a te dicsőségedre. Help us not to make it about us. Segíts, hogy ez ne rólunk szóljon. But everything would be about you. Hanem minden rólad. And we pray this in Jesus' name. Jézus nevében imádkoztunk. Amen. Amen. Pastor Phil? You are welcome. Ooh-wee. Thank you so much, Rich. Köszönjük szépen. We're going to take a break here in just a second. Most mindjárt szünet Don't get too lesz. excited though, just yet. Még ne örüljetek, még But nem. maybe it'd be a good chance for us before we break to thank a lot of people who have helped put this conference on. Azt gondolom, hogy azért ki kéne fejeznünk a hálánkat mindazoknak, akik segítettek megszervezni ezt a konferenciát. Some of them are in here, some of them are actually serving, so that's the way it Vannak, akik itt goes. vannak éppen, mások meg most is szolgálnak. But the staff here, the Budapest Church, I think has done an amazing A job. budapesti gyülekezet személyzetének. So sound guys, media guys, they put in, they all need a vacation. A médiások is They probably aren't rengeteget getting one, but dolgoztak. they need one. Kéne nekik majd egy kis szabadság, de biztos nem fognak kapni. Igen. Az nincs. Amazing coffee shop folks. Kávézósok is, mindenki. Everybody's worked so hard. And I don't know about you guys, but it's been great up here in the city, yeah? Nagyszerű volt itt lenni a Good time. városban, So, nem? Nektek is? we're going to plan that next year as well, just so you Jövőre know. is így fogjuk We'll send you tervezni. some dates Majd küldünk soon. hamarosan dátumot. And then let's thank our the speakers that came over and És spent time with us. köszönjük meg azoknak is, akik tanítottak. And we're going to take a little break now. Egy kis szünetet tartunk. 11:10. 11 óra 10-ig. None of y'all, it doesn't matter, whatever. Yeah, just you'll hear when we come back Majd in. halljátok, amikor So if you have folytatjuk. questions, now's the time. Send them in or write them down. Ha van and, kérdésed, we'll do akkor our vagy itt best. papíron add le, vagy pedig az alkalmazáson, All és right, bye. megpróbálunk válaszolni.